Na szervusztok gyermekeim, most mutatok nektek egy HAU videót. Budapesten van egy ilyen bolt, ahol ilyen Lucky Boxokat lehet venni, és kilóra vannak. 1 kilogramm az 4000 forint. És amit én vettem, az kb. Ilyen 10 000 forint volt. De most megmutatom, hogy mi van benne. Leissuk is ki. Amire nagyon örültem, hogy vannak benne ilyen plüssök. Ugye ebben random termékek vannak, szóval, ja. 2 plüss van benne, szerintem ezek olyan cukik. Ezek nagyon cukik, és még ilyen ruhájuk is van, szóval ezek nagyon jók. Hát van benne egy ilyen, nem tudom micsoda. Ez valami napszülnek, vagy nem tudom mi ez. Hát unokáim, ezt látjátok, nekem nagyon jól áll. Ja, és van benne egy ilyen egér, ami gurul. Ez nem tudom micsoda, de ilyen is van benne. Volt benne egy ilyen szatyor, ami a rózsaszín. Tudjátok, az én kedvenc színem a rózsaszín, szóval ennek nagyon örülök most. Ezt biztos, hogy fogom használni. Van benne valami lámpa. De jó. És ami nekem nagyon tetszik, ez a kula. Egy ilyen random kulacs. Azt kell. Van benne egy nagy dolog, ez nem tudom mi lehet. Nézzük meg. Halljátok, ez valami szőnyeg, vagy nem tudom. Hát amúgy nem lesz. Van benne egy öv. Amúgy ez is tök jó. Van benne valami úszógumbi, vagy nem tudom mi, ezt így fel lehet fújni. Mindegy. Van benne egy ilyen medvés tablettok, amire először azt hittem, hogy jég, ez egy tablet, de hát nem. Na nézzük, ez mi lehet. Hát ez gondolom valami pohár. Hát nem rossz. Ez lenni.
Milyen menő óra, ilyen arany. Hát ez nagyon menő. Hát vagy én lehet inkább odaadom majd a unokáimnak, még nem tudom. Majd odaadom nekik, ők úgyis szeretik az ilyeneket. Mi ez? Ez valami kábel, vagy nem tudom, töltő. Van benne ilyen, nem tudom mi ez. Hát ezt nem tudom, hogy kell nézni, de egy ilyen cucc van benne. Nem mindegy. Majd eladom a piacon. Utolsó dolog, ez egy ilyen valami, bontsuk is ki. Így néz ki. Nem tudom igazából, mit tudnék rakni. Nem mindegy. Igazából ez a 2 plusz, ami nagyon tetszett, szóval ezek nagyon örülök. Hát, írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek megéri egy ilyen doboz, mert szerintem amúgy megéri, mert lehetnek benne tök jó dolgok is. Na, sziasztok, unokáim!